Vallabha Jaya Girivara Jaya
Devam Saraswatim Vyasam Tato Jayamudiraye Vedi Ramayanishchaiva Purane Bharate Tata Adavande Chamanye Chari Shaivatsagiyate Mukam Karadi Vachalam Gangum Vandayate Girim Yakripa Tamaham Vande Shigurum Dinacharanam Paramananda Madhavam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Canto 10, Chapter 48, Text number 1. A Srimad Bhagavatam olvasunk, a 10:48 egyes verset. Shishukuhacha Artha Vigyaya Bhagavan Sarvatma Sarvadarshanaha Sairendraha Kamataptayaha Priyam Ichandriham Yayo. Shukadeva Goswami said, next, after assimilating Uddhava's report, Lord Krishna, the Supreme Personality of Godhead, the omniscient soul of all that be, desired to satisfy the serving girl Trivikra, who was troubled by lust. Thus he went to her house. Shukadeva Goswami azt mondta, miután elfogadta Uddhava riportját, jelentését, beszámolóját, ez az, köszi. Miután elfogadta Uddhava beszámolóját, az Úr Krishna, az Istenség legfelsőbb személyisége, mindennek a mindentudó lelke arra vágyott, hogy elégedetté tegye a szolgáló lányt Trivikrát, akit bántottak éj. Érzéki vágyak kínoztak. Jaj, de jól hangzik, köszi. Így elment a házába. Az egészet felolvashattad volna. Van fordításod? Van. Hát akkor olvasd el. Nem viccelhet, akkor te fogod olvasni, jó? Oké. Sukadeva Goswami így szólt. Miután megértette Uddhava üzenetét, az Úr Krishna, az Istenség legfelsőbb személyisége, minden létező, minden tudó lelke, szerettem volna elégedetté tenni Trivakrát, a szolgálólányt, akit érzéki vágyak kínoztak, azért elment hozzá. So I'd like to look back a little bit. This 48th chapter speaks about Krishna entering into Mathura after the second time and what he does there. Or speaks about Uddhava arriving in Mathura and what Krishna does at that time. This 40th chapter. Not the second time. Szóval ez a 48. fejezet, ez arról beszél, ahogy Krishna belép Mathurába, miután Uddhava visszajött Vrindavanából. It's the second description of Krishna's pastimes in Mathura. Ez a második leírása Krishna mathurai ketteléseinek. So I want to look back a little bit from Jiva Goswami's Gopal Campu. Egy kicsit visszatekintünk arra, hogy mi folyt ezelőtt Jiva Goswami Gopal Campuja. And what happened prior to this verse that we're reading in the 48th chapter. És visszanézünk arra, hogy mi történt ezelőtt, a vers előtt, amit most olvastunk. Jiva Goswami explains.
Jiva Goswami elmagyarázza. Kama gananaya gananam dinam dinam braja vilokanaya. Krama means a sequence and gana means to count. A kama az a sorozatot vagy sorrendet jelenti, és a gama pedig gana means to count. Gana pedig megszámlálni. So krama ganana ganayam, Krishna was counting again and again, dinam, the days when Braja Vilokanaya, he could hear the news from Braj. Krishna újra és újra megszámlálta a napokat, amikor majd hall a Vrajavásziktól, amikor majd hallja az üzenetüket. It says that Unata Chandra Shalikam. Chandra Shalika means a watchtower. Chandra Shalika az őrtornyot jelenti. It's described in Braj that Nanda Maharaj and Mother Yashoda, in their palace, they have a Chandra Shalika. Nanda Maharajnak és Yashodamának a házunkban van egy ilyen Chandra Shalikája. And at the end of the day, when Krishna comes home, they climb on top of that to see what's going on. És amikor már tudják, hogy Krishna mindjárt jön haza, akkor felmásznak oda és figyelik, hogy mi történik. This exact word is used, Chandra Shalika. Ugyanez a szó van használva. So in Mathura, Krishna also has a Chandra Shalika. És Mathurában Krishnának is van egy ilyen Chandra Shalikája. And he was on top of that, waiting day by day. When is Uddhava going to return? I want to hear the news of Vrindavan. És minden nap felmászott oda és figyelte, hogy mikor jön már Uddhava, mikor hallhatok már valami hírt Vrindavanból. And Jiva Goswami says suddenly he saw Uddhava in the distance. Jiva Goswami azt mondja, hogy hirtelen meglátta Uddhavát a messziségben. And then immediately Krishna got down from the Chandra and he ran out to meet Uddhava. És azonnal leszaladt Krishna, és találkozni akart Uddhavával. He embraced Uddhava. Megölelte őt. Because he said that he was thinking that he saw Uddhava as a personification of Braj. Mert Uddhavát Braj megszemélyesülésének látta. This is what you do when someone returns from the Dham. Ezt csináljátok, amikor valaki visszajön a Dhámból. You should take their dust and they're just coming back. Embrace them. Megöleljük őket, és megérintjük a port rajtuk. So Krishna walked with Uddhava for some distance. Krishna egy ideig együtt sétált Uddhavával. And then he took him to a private place. És elvitte őt egy bensőséges helyre. The first thing he did when Krishna looked to see Uddhava's face, what does his face look like? What are the news of his face? Először Krishna ránézett Uddhava arcára, és próbálta kideríteni, hogy na mi a hír, mit mond az arca. It's such a sweet description. This is how we greet friends. Nagyon ilyen édes hangulatú leírás, így üdvözöljük a barátainkat. First thing we should look to see their face. Először is nézzünk rá az arcukra. Are they happy? Are they disturbed? Boldogok, zavarodottak. That's the first news. Ez az első hír. And then based on how they look, we'll speak with them accordingly. Annak alapján, hogy néznek ki, annak alapján beszélünk velük. Krishna is so eager to hear about the Brijbasis. Krishna annyira akar hallani a Brijbasikról. But first of all, he looks to see Uddhava's face. De először megnézi Uddhava arcát. And then the next thing he said, so Uddhava, how is your health? És a következő, amit mond, Uddhava, hogy van az egészséged? I don't think Krishna was that much concerned with Uddhava's health. De nem gondolom, hogy Krishnát annyira izgatta volna Uddhava egészsége. That's the way we behave with others. We should show our care for them. De így viselkedünk, próbáljuk megmutatni másoknak, hogy törődünk velük. And then in this private place, Krishna gave him a seat, gave him some water. He said, you must be tired, you rest a little bit. Azután ezen a bensőséges helyen leültette, vizet ajánlott neki, hogy pihenjen ki magát kicsit. And then after he saw that Uddhava was rested and everything's looking, then Krishna got to the point he really wanted to speak about. És amikor már látta, hogy Uddhava ilyen nyugodt, pihent állapotban van, akkor Krishna nagyon várta már a híreket.
Gurums tata mityanugata janan gosamudayams. Krishna, with compassion, he first of all asks about his gurums, about his elders. Krishna nagy együttérzéssel először az idősebbekről kérdezett. Once a fanatical godbrother of mine, let's put honestly. Egyszer az egyik, hát mondjuk csak így, hogy fanatikus Isten He testvére. said that our Guru Maharaj, he has no godbrothers because he's senior to everybody. Tehát egy ilyen kijelentést, hogy a mi lelki tanítómesterünknek nincsenek Isten testvérei, mert ő mindenkinél magasabb. He's just a sentimental, like sometimes a child speaks that way about his father. Mint ahogy egy kisgyerek beszél az apukájával. You don't mind, but it's a little sentimental. Nem bánjuk, de egy kicsit ilyen szentimentális. But I thought, this person, he doesn't understand rasa. De arra gondoltam, amikor ezt meghallottam, hogy ez a személy nem érti a rasszát. Because even you could go to Krishna and say, Krishna, you have no parents. Mert Krishnához is oda lehetne menni, és mondhatnánk joggal, hogy Krishna, neked nincsenek szüleid. Krishna, there's no one superior to you, you're God. Senki nincs, aki feljebb lenne nálad, mert te Isten vagy. And I think if you do like that, Krishna will start crying. És azt hiszem, hogy ha így csináltok, akkor Krishna sírba fakad. Because Krishna gets so much pleasure having superiors. Mert Krishna annyi örömet kap abból, hogy vannak feljebb valói. It's the nature of the soul. We get pleasure by having some superior person. Ez a léleknek a természete, hogy örömet kapunk abból, hogy van valaki, aki felettünk állna. And actually it's only sanity. It's just good sanity. Meg amúgy is csak az értelmiséghez hozzátartozik. Better that Nitai Bhavan is in charge. We give respect to him, then I don't have to have anxieties. Jobb, hogyha Nitai Bhavan a vezető, mert akkor nekem nem kell aggódnom. And it's sweet. There's a nice relationship there. Édes, szép hangulat, kapcsolat. So Krishna is asking first about the gurus because this is proper etiquette. Krishna először a gurukról kérdez, mert ez a megfelelő etikett. It's not actually what's on his mind the most. Lehet, hogy nem ez forog a fejében leginkább. But both for to display proper etiquette and to hide his real heart. Krishna first asks about the gurus. De azért, hogy kövesse a megfelelő etikettet, és azért is, hogy elrejtse azt, ami valójában a szívében van. How is my mother? Először az feje valóiról kérdez, How is Bapa? How is father? Hogy van bápá. And then he says, Mitra, how are my Mitra? How are my friends? Hogy vannak a barátaim? Anugata Janan, how are the small children who take me as their leader? Krishna is also the leader among some people in Vrindavan. Krishna a vezére is valakiknek Vrindavanban, a kisgyerekeknek, akik követik, He has a gang of very small children who Krishna is their hero. Egy csomó kisgyerek számára ő a hős. And they follow him around and they do things. És őt követik és csinálnak mindenféle. So those are the Anugata Janas. Ők az Anugata Janas. And then he asks about the goat, he asks about the cows. Utána kérdezett a tehenekről. Samudayams, he asks about all of them individually and collectively. Kérdezett róluk egyesével és összességüket tekintve is. Actually, I said something wrong. He didn't ask about his mother. Valamit rosszul mondtam. Nem kérdezett az anyukájáról. Prasu prashne nasit pratur iha yata kanta vivaram. He didn't ask about his mother. Nem kérdezett az anyukájáról. Because if he would start to ask about his mother, he'd start crying. Mert ha kérdezne az anyukájáról, akkor sírva fakadna. So then Uddhava, he spoke everything. Uddhava mindenfélét mondott. And it said that kushala klapa samvalanaya. He took away Krishna's unsteadiness because Krishna was becoming very shaky. És ezzel elvette Krishna reszketését, hát hozta a bizonytalanságát. And then as Uddhava began to tell Krishna what happened in Vrindavan, és aztán Uddhava elkezdte elmesélni Krishnának, hogy mi történt Vrindavanában. Pratamadina, he started from the very first day. Pratamadina az első nap. And he explained everything that happened.
mindent elmagyarázott, ami történt. And then he told Krishna, Arda bhavat pravani, not maya tata samahitam. He said, Krishna, by your influence, I solved half of their problems. Krishna, a te hatalmadnak köszönhetően megoldottam a problémáik felét. Arda means half. I only was able to solve half of their problems. Arda felet jelent. Csak a fele problémáikat tudtam megoldani. He said, Krishna, the other half can only be solved when you return. A másik felét csak úgy lehet megoldani, hogyha visszatérsz. Only you can personally, by your presence, solve those problems. Csak te személyesen tudod megoldani ezeket a problémákat. And then Uddhava told Krishna, he said, now I understand one of the reasons why you sent me to Vrindavan. És aztán Uddhava mondta Krishnának, hogy most már értem, hogy mi volt legalább az egyik oka annak, hogy elküldtél engem Vrindavanba. Previously, I thought that I knew something about bhakti. Korábban azt gondoltam, hogy tudok valamit a bhaktiról. I studied under my guru, Brihaspati. Tanultam a guru Brihaspati And I thought, alatt. I know Shastra, I know Krishna, I know Krishna's devotees. És azt gondoltam, hogy ismerem a sásztrát, tudom, hogy ki Krishna és Krishna baktái. Uddhava said, but now I understand, I didn't know anything. De most megértettem, hogy semmit nem tudok. Now that I've seen the love of the Brijbasis, their love is so effulgent, it's greater than the love of all of your other devotees put together. Most, amikor láttam a Brijbásik szeretetét, akkor megértettem, hogy az ő szeretetük sokkal-sokkal hatalmasabb, mint minden más baktár szeretete összesen. And Uddhava said, first, I met your parents, Nanda and Yashoda, and they have so much love for you. Először a szüleiddel találkoztam, Nanda Yashodával, és nagyon-nagyon szeretnek téged. They're going mad in separation from you. Megbolondulnak a tőled való But elkülönésben. I didn't find their love to be so much surprising. De az ő szeretetükön nem döbbentem meg annyira. Because their love is hoitaki priti. Hoitaki priti means love with a reason. Mert az ő szeretetük hajtuki priti, vagyis van oka. You would expect that they must love you because they're your parents. Ugye az ember úgy elvárja, hogy szeressenek, mert ők a szüleid. But when I saw the love of the gopis, I was astonished. De amikor megláttam a gópik szeretetét, because their love is ahoitaki priti. There's no cause for it. They're married to someone else. Mert az ő szeretetük ahajtuki priti. Nincs semmilyen oka, mert máshoz mentek feleségül. In the conjugal mellow, there's two types of love, ramatva and patitva. A szerelmi kapcsolatokban kétfajta szeretet van, a rámatva és a patitva. Patitva means that the girl, she loves her husband because he's my husband. A patitva azt jelenti, hogy a lány szereti a férjét, mert ő a férje. That's also called sopadika priti, or priti love that has an upadi or designation. Ezt szópádika pritinek is nevezik, olyan szeretetnek, ami upádika van valamilyen megjelölése. But Uddhava said the gopis' love is ramatva. They just love you because they love you for no reason. De Uddhava elmondta, hogy a gópik szeretete, ez rámatva. Ők csak szeretnek téged minden ok nélkül. It's ahoitaki priti. Ez ahajtuki. It's nirupadika priti. There's no designation. És nirupadika, nincs semmilyen megjelölés. I've never seen any kind of love like that. Soha nem láttam ilyen szeretetet. And amongst all the gopis, there was one whose love is the topmost. És az összes gópi közül van egy, akinek a szeretete a legfelsőbb rendű. And her name is Radha. És őt Rádhának hívják. Krishna was sitting on the edge of his chair, hearing Uddhava's description about the gopis' love for him. Krishna ott ül a szék legszélén, és mohón vágyik arra, hogy hallja azt, hogy Uddhava leírja a gópik szeretetét. When Krishna heard the two syllables Radha from the lips of Uddhava, Krishna suddenly fainted.
De amikor Krishna meghallotta a két szótagot, Rádhá, Uddhava ajkairól, akkor elájult. And then after telling Krishna about the love of the Brijbasis and how much they miss him, then Uddhava began to give the gifts to Krishna that they'd sent with him. Miután beszélt a Brijbásik szeretetéről, Brijbásikról és arról, hogy mennyire szeretik őt, azután Uddhava odaadta Krishnának az összes ajándékot, amit a Brijbásik Mathura küldtek. bhojadi, the foodstuffs that his mother made. Odaadta azokat az ételeket, amiket az édesanyja készített. Do you remember what Mother Yashoda made for Krishna? Emlékeztek, hogy mit csinált Yashoda mama Krishnának? Pecsétes vagyok. Pecsétes vagyok. Stamped butter. Butter with a stamp on it. Pitra Bharanam. His father sent some nice ornaments, necklaces and earrings and things for Krishna. Az édesapja nyakláncokat és főbevalókat küldött Krishnának. Atta suriri bischat sadvastu vanyam. His friends sent some fruit, but not just any fruit. They sent fruit from the forest. A barátai pedig gyümölcsöket küldtek, de nem akármilyen gyümölcsöket, hanem erdei gyümölcsöket. What's so special about that fruit from the forest? Mi olyan különleges ezzel kapcsolatban? I mean, if you're going to get fruit, the forest is not the best place to get it. Hogyha már gyümölcsöt akarsz küldeni, akkor az erdő az nem a legjobb hely. Sometimes some insects come. Mert oda jönnek néha kis rovarok belemennek. That fruit's not taken care of as nicely as fruit in someone's personal orchard. Ezekre a gyümölcsökre nem vigyáznak annyira, mintha valakinek a személyes gyümölcsös kertjében lennének. The boys are Vaishyas. A fiúkba is jár. And their family, they have many fruit trees that they personally take care of. A családjukban sok gyümölcsfa van, amire személyesen vigyáznak. So why are they sending fruit from the forest? Miért küldenek gyümölcsöt az erdőből? Because they want to remind Krishna. Mert akarják emlékeztetni Krishnát. Every day they were going to the forest with Krishna. They were taking those fruits and offering them to Krishna from the forest. Arra, hogy minden nap mentek Krishnával az erdőbe, és szedték ezeket a gyümölcsöket, és egyből ajánlották fel Krishnának. These are the gifts of the Brijbasis. Ilyenek a Brijbásik ajándékai. When Gorkishodas Babaji once he gave a gift to his dear disciple, Srila Bhaktisiddhanta. Gorkishodas Babaji Maharaj egyszer adott egy ajándékot a kedves tanítványának, Srila Bhaktisiddhantának. He gave him some very simple things. Nagyon egyszerű dolgokat adott neki. Some tilak stamps. Tilak pecsétet. A cloth asan to sit on. Egy ilyen ászanát anyagból, hogy ráüljön japázni. Some bits of rope to chant japa on, to count knots in it. Ilyen kis fonal vagy kötéldarabot, amin lehet japázni egy kis csomókkal. But those things are given with so much love. De ezeket a dolgokat annyi szeretettel adta. We spoke about this the other day. Every place in the world there's a tradition of gift giving. Erről beszéltünk a minap, hogy a világon mindenhol ott van ez az ajándékozás. And we put value, of course, on those gifts. És természetesen értékesnek minősítjük ezeket az ajándékokat. And the dati pratigrinati guyamakyati prichiti bhunte bojayate chaiva sadvidim prati lakshanam. This exchanging things, giving gifts between devotees it's the essence of our loving exchange, our association with devotees. És természetesen ez a hat viszonzás, köztük ez az ajándékozás, ez a szerető viszonzásaink alapja. But we should learn from the residents of Vrindavan. De tanuljunk a Vrindavan lakosaitól. That the best gifts are those ones which mean something to our heart. A legjobb ajándékok azok, amik jelentenek valamit a szívünknek. Everybody loves Nitai Bhavana Prabhu, so we all save up together and we buy him a Rolls-Royce car. Mindenki nagyon szereti Nitai Bhavana Prabhut, és ezért közösen összegyűjtünk pénzt, és veszünk neki egy Rolls-Royce-ot. And the people will respect him when he drives through the restaurant, you know. És akkor az emberek nagyon fogják őt tisztelni, amikor ezt vezeti. And it's a nice gift. Ez szép ajándék. But how long even a Rolls-Royce car will it last?
De annak ellenére, hogy a Rolls Royce-nak biztos hosszabb a szavatossága. After 2 days, someone scratches it, and he's, oh. 2 nap múlva valaki megkarcolja, és akkor jaj. And then the car breaks down, and it costs so much money to fix. És hogyha elromlik vele valami, akkor annyiba kerül, hogy Finally, he megcsináljuk. can't fix the car, he just ends up parking it somewhere. Végül már nem tudja megjavítatni, és akkor csak ott parkol valahol. And after a couple of years, he forgets about your nice present. Which costs so much Pár év money. múlva elfelejtkezik erről a gyönyörű ajándékotokról, amire annyi pénzt költöttetek. But the gifts of the Brijbasis are not like that. De a Brijbászik ajándékai nem ilyenek. They're gifts of love, and they're simple things, but they're gifts of love and affection. Ezek egyszerű dolgok, de nagy szeretettel adták. Kambish chitara haradi, come. This would take a long time to explain. Ez hosszú idő lesz majd elmagyarázni. I wrote a long vagy lenne. article about this little sentence here. Erről a kis mondatról egy cikket írtam egyszer. The gopis, they sent some pearl necklaces. A gópik gyöngy nyakláncokat küldtek. Some of the ladies did. Why are they sending pearl necklaces? Miért küldenek gyöngysort? It would literally take me an hour to explain this. Szó szerint egy óráig tartana, amíg ezt elmagyaráznám. But you may remember this nice book by Raghunath Das Goswami called Mukta Charit. De lehet, hogy emlékeztek Raghunath Das Goswaminak erre a szép könyvére, amelynek Mukta Charit. It's a story of how Krishna once planted pearls. Ez annak a története, ahogy Krishna egyszer gyöngyöket And he ültetett. grew pearl plants. És gyöngy növényeket. But Krishna doesn't like pearl necklaces so much. De Krishna nem szereti igazából annyira a gyöngysorokat. What does he like very much? Mit szeret? He likes gunjamala necklaces. A gunjamálát. And why is that? Ez miért van? Gunja is just some insignificant little seed of a plant that grows all over in Braj. A gunja az egy növénynek a kis jelentéktelen bogyója, és az a növény ez mindenhol ott van Brajában. Pearls are very expensive. A gyöngyök meg ilyen nagyon drága dolgok. In fact, did you know that gunja seeds are one of the most poisonous substances in the entire world? Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy a gunja bogyókat tekintik az egyik legmérgezőbb dolognak a világon. If you make a necklace out of gunja seeds and you're taking a pin and pushing it through the seed, Hogyha tűvel, ugye, ahogy felfűzöd, ilyen gunja nyakláncot készítesz éppen, and you pierce your finger after it's pierced, you can die from that. és miután a gunjához hozzájön a tű, azután megszúrod magad, ettől meg lehet halni. So why is that gunja so dear to Krishna? Ez a gunja miért annyira kedves Krishnának? Andy, did you read that article in the story? Olvastad már ezt a cikket? You didn't. It's in that magazine that you have from us about. You have it. Okay. So we made a magazine about Govardhan Hill, Készítettünk egy magazint a Govardhan hegyről, and I wanted to say something about gunja. és szerettem volna mondani valamit a gunjáról. So I set out going through all the shastras and speaking to all the Sanskrit pundits and everyone we could to find out about gunja. Ezért aztán nekiültem, hogy az összes sásztrát átnézem, amit tudok, minden brámanával beszéljek, minden pappal, hogy valamit megtudjunk a gunjáról. It's mentioned so many times, it's very dear to Krishna. Nagyon sokszor ott van a sásztrában, hogy ez mennyire kedves Krishna Krishnának, decorates himself like that. és hogy Krishna ezzel díszíti magát. But I couldn't find, why is it so dear? De sehol nem találtam, hogy miért olyan kedves What's the Krishnának. origin of gunja? Mi az eredete? And so one day we talked to a little old lady, a Brijbasi lady. Amíg egy napon nem beszéltünk egy kis brijbászi öregnénivel, In Russian they call him babushka. egy bábuskával. Don't underestimate babushkas, right? Igen? Nem szabad alábecsülni a nagymamákat.
those old ladies of Braj, they know many things. Ezek a Brajbeli idős hölgyek nagyon sok mindent tudnak. So this old Brijbasi lady from Kusham Sarovar, whose birth name was Radha, ez az idős Brijbasi hölgy, aki Radha névvel született és Kusum Sarovaránál lakik. who, little honest to tell you the truth, she's a little dear to Krishna Kuna. She came to our wedding in Jagannath Puri also. Nagyon kedves nekünk, még eljött még az esküvőnkre is Jagannath Puriba egyszer. And she's been living at Kusum Sarovar doing service for Radha Shyam for her whole life. És egész életében ott lakott Kusum Sarovaránál, és szolgálta Radha Shyam. So I asked the biggest Bhagavat pundits in Vrindavan, the guys who give all the big Bhagavatam saptahas. Megkérdeztük az összes nagy személyt Vrindavanában, akik ezeket a Bhagavat szaptahákat tartják. I won't say their names, I don't want to Nem embarrass mondjuk them. a nevüket, most nem akarjuk. But from Radharaman temple, the biggest scholars in Vrindavan. De mind Radharaman templomból, meg máshonnan az összes ilyen tudós baktát Vrindavanában mindenkit And megkérdeztük. when they heard my question, they said, I don't know, it's a good question. És amikor feltettük a kérdést, akkor általában az volt az válasz, nem tudom, jó kérdés. They didn't know. Nem tudták. But that babushka, that little old lady, she knew. De ez a kis öreg asszony tudta. And she told us it has to do with Mukta Charit. És azt mondta, hogy a Mukta Charit miatt. And not far from Radhakund, there's a small place where that pastime took place. Malya Kund. És nem messze Radhakundtól, ott van ez a Malya Kund, ahol ez a kertelés zajlott. And anyway, it's a long story. Mindegy, hosszú történet. Krishna grew pearls. Az a lényeg, hogy Krishna gyöngyöket nő. When the gopis planted pearls, they wanted to defeat Krishna and grow better pearls. Amikor a gópik le akarták győzni Krishnát, és még nála is szebb gyöngyöket akartak növeszteni. But when they grew, just turned into thorny plants with sharp thorns on them. De amikor ők ültették el ezeket, akkor csak ilyen tüskés bokrok lettek, amiken nagyon nagy tövisek And voltak. it seems that for one time, finally, Krishna had defeated the gopis. És úgy tűnt, hogy na végre egyszer Krishna legyőzte a gópikat. Because the gopis always defeat Krishna. Mert a gópik általában mindig legyőzik Krishnát. But in actuality, it turned out that the gopis were victorious. De kiderült, hogy a gópik voltak mégis a győzedelmesek. That pastime took place at this kund called Malya Hari Kund. Ez a kertelés a Malya Kundnál volt. Malya Hari literally means the necklace of Krishna. A Malya a szó szerint azt jelenti, hogy Mária, a nyaklánca Krishnának. Krishna wears that Gunja Mala necklace. Mert Krishna hordja ezt a Gunja Málát. But Malya Hari has another meaning. De van egy másik jelentése is ennek. It means the necklace which steals from Krishna. Azt is jelenti, hogy az a nyaklánc, amelyik ellop Krishnától. The necklace of those Gunja beads, which is so dear to Krishna because they're grown by the gopis, that it steals away Krishna's mind. Az a nyaklánc, amelyik annyira kedves Krishnának, miután ezeket a nyakláncokat a gópik által növesztett gunjából készítik, hogy ezek a nyakláncok ellopják Krishna elméjét. The Gunja, which is poisonous, just like the words of the gopis are also sometimes a little poisonous and harsh. És ez a nyaklánc a gunja bogyókból készül, amelyik mérgező, mint ahogy a gópik szavai is időnként bizony elég éles és üreges. So previously we heard in one commentary that the gopis, some of the gopis, they sent some Gunja Mala decorations for Krishna to Mathura. Korábban hallottuk, hogy a gópik küldtek ilyen gunjából készült különlegesen fonott nyakláncokat Mathurába Krishnának. Each one of these gifts, we have to think very deeply about it. Each one of these gifts, if we think deeply, has a very beautiful meaning. Minden egyes ajándéknak, ha mélyen belegondoltok, nagyon mély jelentése van. So why are they sending pearls to Krishna? That's what Krishna grew. They should send Gunja Mala.
és viszont Gunjanál. Yeah, to Krishna and Mathura. Why are they sending pearls to Krishna? Hogy miért küldenek neki gyöngyöket most, amikor ők Gunját termesztettek, szóval most miért gyöngyöket küldenek Krishnának Mathurába? I think the answer can be found in other writings of our Goswamis. Azt hiszem, hogy a válasz erre a kérdésre a Goswamik más írásaiban megtalálható. In the is it Uddhava Sandesh? In the Hamsa Dutta, the gopis, they send some message through a swan to Krishna in Mathura. A Hamsa Duttában a gópik Krishnának egy hamszába küldtek üzenetet. And they address him as not Brajanath, they address him as Mathuranath. És nem úgy hívják most már Krishnát, hogy Brajanath, hanem úgy, hogy Mathuranath. Why are they addressing him as the Lord of Mathura and not of Braj? Miért úgy hívják, hogy Mathura ura, és nem úgy, hogy a Vrindavan ura? Because the gopis are poking Krishna. Mert így megbögödösik ezzel. It's called Kurukshetra. Kurukshetranak hívják. They say one thing but mean another thing. Egy dolgot mondanak, de mást értenek alatta. By addressing him as Mathuranath, they're saying, oh, now you've gone to Mathura and you've become a big man, and now you're the Lord of Mathura, you've forgotten all about us. Azt mondják neki ezzel, hogy most elmentél Mathurába, és ilyen nagy ember lettél, és teljesen megfeledkeztél rólunk. So why would the gopis send pearls to Krishna? Akkor miért küldenek gyöngyöket neki? They should send him Gunjamala. Gunja mellett kellene küldeniük. No, now you don't want Gunja anymore. De nem, mert most már nem akarsz Gunját. You don't want the Braj gopis anymore. Már nem akarod a Braj gópikat. Now you've gone to the big city, so you should have pearls. Most elmentél a nagy városba, úgyhogy most már gyöngyöket kell hordanod. There's a subtle message being given in all the gifts from the Brijbasis. Minden ajándékukban a Brijbásik ilyen finom szintű üzeneteket küldenek. When Uddhava gave these things to Krishna, Krishna looked at them from a little distance. Amikor Uddhava átadta ezeket az ajándékokat Krishnának, akkor Krishna először így messziről nézegette őket. And just looking at the item, Krishna could immediately understand who sent it. És csak azzal, hogy ránézett a dolgokra, Krishna azonnal értette, hogy ezt kiküldte. Oh, I know Sridham, he sent some mangoes for me. Tudom, hogy Sridham, ő mangót küldött. My mother sent that butter. És a vajat nyilván az anyukám küldte. And I know the gopis sent this pearl necklaces. I know what they're trying to say. És a gópik ezeket a gyöngysorokat küldték, hát tudom, hogy mit akarnak mondani ezzel. Why didn't Krishna pick them up very eagerly and touch them? Miért nem ragadta meg őket Krishna azonnal nagyon momón? Jiva Goswami says those gifts were so powerful that Krishna was afraid to touch them. Jiva Goswami azt mondja, hogy azok az ajándékok olyan nagy potenciállal rendelkeztek, hogy Krishna félt megérinteni őket. That if he just picks them, he'll start crying immediately. Attól tartott, hogy ha csak hozzájuk nyúl, akkor azonnal sírva fakad. And then Krishna, after hearing from Uddhava about the Brijbasis and receiving the gifts, Miután Krishna hallott Uddhavától a Brijbasikról, és megkapta a Brijbasik ajándékait, he sent the gifts to Vasudeva and Ugrasena that Nanda Maharaj had sent for them. elküldték az ajándékokat Vasudévának és Ugrasénának, amiket a Brijbasik küldtek. And then Rohini Sankarshanabhyam Tashyatena Melanam Ta Purvavad Unayam. He arranged a special meeting És aztán elrendezett egy különleges találkozót with Uddhava, Balaram, and Rohini. Uddhavával, Balarámmal és Rohinivel. And that meeting, Jiva Goswami says, was very similar with the meeting between Uddhava and Krishna. És ez a találkozás, azt mondja Jiva Goswami, ez nagyon hasonló volt az Uddhava és Krishna találkozásához. Krishna first wanted to speak to Uddhava privately. Krishna először személyesen akar beszélni. He wants to hear about the Brijbasis.
mert akart hallani a Vishbászikról. But then Krishna arranged that Balaram and Rohini should also meet with Uddhava. De utána Krishna elrendezte, hogy Balaram és Rohini is találkozhasson Uddhavával. Because Balaram and Rohini, they also love the Brijbasis so much, and no one else in Mathura can understand the love they have for them. Mert Balaram és Rohini is annyira szereti a Vishbászikat, és senki más nem érti Mathurában, hogy milyen a nagy szeretet. And when Rohini and Balaram, they saw the gifts that had been sent by Yashoda and Nanda Maharaj and others, És amikor Rohini és Balaram meglátta ezeket az ajándékokat, amiket Yashoda és a többiek küldtek, their hearts melted and they began to cry. akkor megolvadt a szívük és sírva fakadtak. So now Uddhava is in Mathura. Most Uddhava Mathurában van, And we're reading in this first verse in the 48th chapter what does Krishna do now after he's heard about the residents of Vrindavan. és most ebben az első versben arról hallunk, hogy mire készül most Krishna, miután hallott Vrindavan lakosaitól. The verse says, Atta Vigyaya. After Krishna understood everything about Vrindavan, Miután Krishna mindent megértett Vrindavanában, then what did he do? mit csinált? He went to see Kubja. Elment Kubjához. Is that nice? Ez jó, ez szép dolog. If you hear about how Gaura Bhavan is missing you so much, and then after you've heard about that, you go to visit some other girl, is that nice? Ez egy szép dolog, hogy meghallod, hogy Gaura Bhavanának mennyire hiányzol, és aztán elmész egy másik lányhoz. Not nice. What is Krishna doing? Mit csinálja Krishna? But the verse says that Sarvatma Sarva Darshanaha, that Krishna, he knows everything, he sees everything. És a versben kifejezetten ott van ez a Sarvatma Sarva Darshanaha. So Kama Taptayaha, aki mindent lát. he went to relieve the kama, the lust of Kubja. Ő elment, hogy Kubjának az érzéki vágyait enyhítse. And Srila Sanatan Goswami, he says that Krishna, he remembered that he made a promise to Kubja. És Krishna emlékezett rá, hogy ő megígérte Kubjának. And because he's Sarvatma, he knows everything, he knows about her lust that she has. És ő Sarvatma is tud a kévágyból, amit tapasztal. So he went to her. Ezért elment hozzá. Another reason he went to her is because Krishna promises, Yeyatam mam prapadyante tam sataiva bhajamiham. I always reciprocate with my devotees. A másik ok, amiért Krishna elment Kubjához, az az, hogy Yeyatam mam prapadyante, hogy ő megígérte, hogy mindenkivel viszonoz. So I have to reciprocate. She gave me some nice sandalwood paste. I have to reciprocate with her. Adott nekem szép szantálfaképet, ezért muszáj vele viszonoznom. Krishna's Bhavagrahi Janardan. He appreciates even a very insignificant gift from a devotee. Krishna, ő Bhavagrahi Janardana, még egy jelentéktelen ajándékot is méltányol a baktájától. So he went there for that reason. Emiatt is ment. Pritam Ichan, he went there to try to please Kubja. Pritam Icham, azzal a vággyal ment, hogy megpróbálja elégedetni. And he went there because he's Bhagavan. The verse says, Atta Vigyaya Bhagavan. He went there because he's Bhagavan, and as Bhagavan God, he's merciful to people who are suffering. És azért is ment oda, mert ő Bhagavan, a vers kifejezetten említi a Bhagavan szót itt, és így kegyes a szenvedőkhöz. So those are some reasons. Ez egy pár ok, amiért elment But Kubjához. Atta Vigyaya, he just heard all about Braj, and he goes and does like this. De Atta Vigyája éppen most hallott mindenről Brajában, Jiva utána Goswami, ezt csinálja. in his Laghu Vaishnav Toshini, he gives some other reasons. Jiva Goswami a Laghu Vaishnava Tósaniban egy másik okot is ad. He said, Uddhava, I can't reject Kubja, so I have to go there. És azt mondja, hogy Krishna azt mondta Uddhavának,
Uddhava, én nem tudom elutasítani Kubját, el kell mennem hozzá. And by going into Kubja and showing I can't reject Kubja, he's giving another message. És azzal, hogy azt mondja, hogy nem tudom elutasítani Kubját, azzal egy másik üzenetet küld. If I can't reject Kubja, then what to speak? How can I reject the residents of Vrindavan? Ha még Kubját sem tudom elutasítani, akkor nem is beszélve a Brijbasikról, hogy hogyan tudnám őket elutasítani. To give a message to the Brijbasis that I can never reject you, he went to the house of Kubja. Azért, hogy azt az üzenetet küldje a Brijbasiknak, hogy én sohasem tudlak benneteket elutasítani, azért ment el Kubja házába. Krishna went to the house of Kubja, who had so many desires for him. Krishna elment Kubja házába, Kubja otthonába, Kubjáéba, akinek annyi vágya van rá. But Jiva Goswami says Krishna had no personal desire of his own. De Jiva Goswami azt mondta, hogy Krishnának nem volt személyes vágya. He did this because he's Sarvatma, the soul of all souls. Ezt azért tette, mert ő Sarvatma, minden lélek lelke. And he understands the mood of the Brijbasis. És ő megérti a Brijbasik hangulatát. The word, the verse describes, Ata Vigyaya Bhagavan. A versben az áll, hogy Ata Vigyaya Bhagavan. That Krishna, he understands everything because he's God. Krishna mindent ért, mert ő Isten. Vishwanath Chakravarti Thakur says that another meaning is here in this verse. Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, hogy van ennek a versnek egy másik jelentése. It means that actually Krishna already left Mathura and he already went back to Vrindavan. And it's just some other form of Krishna that's in Mathura, but the real Krishna is in Vrindavan. Ő azt mondja, hogy Vishwanath, hogy Krishna már elment Brajába, és az, aki Mathurában van, az már egy másik formája. And that's why Krishna's address is Sarvatma, because he understands the desires of everyone, especially the desires of the Brijbasis. Ezért hívják itt Krishnát Sarvatmának, mert ő érti mindenkinek a vágyát, és érti a Brijbasik vágyát is. So, but to keep his previous promise, Krishna went to the house of Kubja. De azért, hogy a korábbi ígéretét beteljesítse, elment azért Kubja házába. So this 48th chapter of the 10th canto, now this is a demarcation line in Krishna lila. A Bhagavatam 10. énekének 48. fejezete ez, amit most kezdünk olvasni. Ez a demarkációs vonal a Bhagavatamban a Krishna ketteléseivel kapcsolatban. From this point now, really the real Mathura and Dwarka lila begin. Ettől a ponttól kezdve kezdődik valójában a Mathura és Dwarka lila. And the last vestiges of the Braj lila, now it's finished. És az utolsó kis részei is befejeződtek a Braj lilának. In the 45th chapter, Krishna went to Mathura. A 45. fejezetben mentek Krishna Mathurába. In the 46th chapter, Krishna told Uddhava his message to take to the Brijbasis. A 46. fejezetben elmondta Uddhavának az üzenetét, hogy menjen vissza Uddhava és adja át a Brijbasiknak. In the 47th chapter, we hear about Uddhava's meeting with the Brijbasis and the message he gave from Krishna and what he saw in Brij. A 47. fejezetben hallunk Uddhava találkozásáról a Brijbasikkal és arról, hogy mit látott ott Uddhava. At the end of the 47th chapter, we heard about Uddhava returning to Mathura and telling Krishna what happened. És a 47. fejezet végén hallottunk arról, hogy Uddhava visszatért Mathurába, és elmondta Krishnának, hogy mit látott Brajában. And now the 48th chapter begins. It's cut. Now it's beginning the pure Mathura and Dwarka lila. Most a 48. fejezet elejétől mindez el van vágva, mindez a múlt, és most már csak a Mathura Dwarka kettelések. But from the purports of this first verse of this 48th chapter, our Goswamis reveal a very, very esoteric secret. De ennek az első versnek a magyarázataiban a Goswamiaink egy nagyon ezoterikus titkot tárnak fel.
számunkra. A secret that had never been revealed before the time of Chaitanya Mahaprabhu and the six Goswamis. Egy olyan titkot, amely még sohasem volt nyilvános a Chaitanya Mahaprabhu és a 6 Goswamink előtt. Before, the six Goswamis wrote, Sanatan Goswami wrote Brihad Bhagavatamrita, Rupa Goswami wrote Lalita Madhav, and their other literatures. A 6 Goswami előtt, ugye Sanatan Goswami írta a Brihad Bhagavatamritát, Rupa Goswami a Lalita Madhavát. We knew from the 47th chapter, the 10th canto, about the feelings of the residents of Vrindavan. A 47. fejezetből megismerhettük Vrindavan lakosainak az érzéseit. But a big mystery was there. De ott volt az a nagy rejtély. What about Krishna? What did he feel? És mi van Krishnával? Ő mit érzett? Did he care? Érdekelte egyáltalán? Did he just leave them? Anyway, forget about them. Now I've got these queens of Dwarka. Vagy csak elment, hogy nem is törődve velük, most már itt vannak a dvárakai királynőim. And prior to the writings of our six Goswamis, nobody spoke about that. És a 6 Goswamiaink írásai előtt senki nem beszélt erről. Well, actually there were some writings, Igazából volt egy-két valami írás, but they weren't so well known. de ezek nem voltak jól ismertek. In Orissa, in the tradition in Orissa, even before the time of Chaitanya Mahaprabhu, there was some writing about some of these things. A hagyományos orisszai irodalomban, még a 6 Goswamiaink előtt is volt valami írás erről. And it's significant that these literatures were described in Vaishnava writings before the time of Mahaprabhu and the Goswamis even. És ennek nagy jelentősége van, hogy ezekről a dolgokról a 6 Goswamink és Chaitanya Mahaprabhu előtt is beszéltek. Because we know from the writings of our Goswamis that it was in Jagannath Puri that all of these mysteries and these contradictions were finally reconciled. Mert tudjuk a 6 Goswamink írásaiból, hogy Jagannath Puriban volt az, hogy az összes ilyen szál összefutott, vagy and from their commentaries on this first verse of the 48th chapter, this is the demarcation line, our Goswamis are indicating something very special. És így a 48. fejezet legelején ezekben a magyarázataikban a Goswamiaink valami nagyon különlegesre mutatnak rá. That actually all of Krishna's Mathura and Dwarka lila is connected very intimately with his Braj lila. Arra mutatnak rá, hogy Krishnának az összes maturai és dvarakai keftelése nagyon is kapcsolatban van a Braj lilával. All of his Mathura and Dwarka lila are actually controlled by his Braj lila. Valójában az összes Mathura és Dwaraka lilát irányítja. A Mathura és Dwaraka lila az a Braj lila irányítása alatt van. And in Mathura and Dwarka, Krishna was constantly thinking of the gopis. És arra, hogy Mathurában és Dvárakában Krishna folyamatosan a gópika This is the gondolt. gift of Rupa and Sanatan Goswami teaches us. Ez Rupa és Sanatana Goswami ajándéka, erre tanítanak. So we'll continue with our discussion this meeting in Kurukshetra later. We've gone a little late today, I'm sorry. Elnézést, hogy kicsit tovább mentünk, később folytatjuk a... Most nem főzünk. Yeah, I figured it. So today I went a little later. I wanted to share with you some thoughts for that. These are some thoughts that come from my Guru Maharaj mostly. Ezek olyan gondolatok, amik főleg a Guru Maharajomtól jöttek. And these are thoughts that if we read deeply, then we can see why it's not mentioned why the gopis are sending pearl necklaces. Hogyha mélyen olvasunk, akkor ez jön hozzánk. Nincs odaírva, hogy miért küldtek a gópik gyöngysorokat. But we should ask, why are they sending pearl necklaces? De fel kell tennünk a kérdést, hogy miért? And if we look at it with Shastra Chakshus, the vision of Shastra, the writings of our Goswamis, És hogyha a Shastra Chakshuval, a Shastrán keresztül látva, a Goswamiaink írásaion keresztül látva, ezzel a szemüveggel látunk, then we can see, oh, there's a very deep message that they're giving by giving us pearls. akkor láthatjuk, hogy egy nagyon mély
üzenetet küldtek azzal, hogy gyöngyöket küldtek. And those pearls are so powerful, Krishna can't even touch them. És azoknak a gyöngyöknek olyan hatalma van, hogy Krishna meg se akarja érinteni. Okay. Does anybody have any reflections, or I don't know if we should stop right this second, or you want to make some comments in it? Megálljunk ebben a pillanatban, vagy van valakinek valamilyen hozzáfűzés, nem tudom, hogy arra van-e idő. Most lehet, most van nekünk kis idő. There is some time. Ugye? Akár még 4 órát beszélhetünk. We have another 15 minutes. Jó, én annyit szeretnék mondani, nagyon sok minden van a fejemben. A lot of things in my head. Az elején kezdem, meg nagyon bennem maradt ez, hogy amikor valakit látunk, hogy akkor hogyan viszonyzunk. What stuck with me a lot was when we see someone, how do we reciprocate with them, how we treat him. Én azt tapasztalom, hogy nagyon sokszor nem tudom megérteni az arc alapján, de még a szeme alapján se az illetőnek a pszichés állapotát. I have experienced that a lot of the times I'm not able to understand someone's psychological condition by looking at their face or even their eyes, into their eyes. Szóval, hogy nagyon kell ahhoz valakit ismerni, hogy meg tud állapítani, hogy mi van a szívében. You really need to know someone for you to understand what's in their heart. És akkor sokszor arra jutok, hogy igen, azért látok csak egy hóker arcot, nem ezt nem tudok fordítani, egy semmit mondó arcot, azért látok, mert nem tudtam megismerni. And sometimes I'm having this realization that the reason I'm seeing only a, do they use this expression in English, a poker face? Face which, yeah. Because I haven't managed to get to know him actually. De a másik oldalon ott van, hogy az emberek nem is akarják feltárni, hogy a szívükben. But on the other hand, people actually don't want to show you what's in their heart. És ebből lesz egy ilyen személytelen hangulat. And so there becomes an impersonal mood. But I think sometimes Gaur Bhavana, she just gives you a look, and you understand everything. Ja? De azt hiszem, hogy ha Gaur Bhavana időnként egy bizonyos módon rád néz, akkor mindent értesz. Nagyon nem jellemző a képmutatás. She is really not a hypocrite. Már annyira nem, hogy fájdalmas. No duplicity to the point of being painful. Nem tud az ember illúzióban lenni. She doesn't allow us to be in illusion. That's a Vaishnava. Ja, szóval ez az egyik, ami bennem maradt az elejéről, hogy mennyire, tehát Krishnában mi mennyire egyformák vagyunk igazából, érzelmileg. Tehát úgy működünk, mint Krishna. Igen. So what struck me was how similar we are to Krishna emotionally. Csak annyira le vagyunk fedve, hogy nem tud ez megnyilvánulni. Except that we are so covered that it doesn't manifest. Hát amit úgy mondunk, hogy minőségi egység. But what we refer to as qualitative oneness. Ja, nem tud megnyilvánulni, de nagyon hiányzik. Tehát igazából ez hiányzik nekünk. It cannot manifest, but we really miss it, and that's what we are really missing in our relationships. És akkor ez maradt meg bennem, hogy nekünk nagyon kell ezt gyakorolnunk, hogy megértsük Krishnát. And what stuck with me because of this is that we really have to practice this so that we can get to know Krishna. Szóval az emberi kapcsolatokat működtetni. To make these human relationships function. Érzékenyek lenni a másikra, nem csak magunkra. To become sensitive towards others, not just towards ourselves. And we practice that with the devotees in our community. That's how we learn bhakti. Amikor ezt gyakoroljuk a baktákkal a közösségünkben, akkor így tanulunk a baktákkal. And if you think about a man who's newly married, he doesn't really understand the mood of his wife very much. He's selfish. Hogyha gondolunk egy fiatal férfire, aki még nem érti a feleségét nagyon,
még nem ismeri őt nagyon jól, és önző. And 2 weeks before, he promised her that we've been so busy, but in 2 weeks, on Wednesday night, we're going to have a romantic night, just the two of us together, candlelight dinner and things. És 2 héttel ezelőtt megígérte, hogy most nem volt sok időnk, elég sűrűek voltak a dolgok, de most majd ezen a szerdán lesz egy ilyen gyertyafényes, romantikus vacsoránk. And then Wednesday morning, Ishvan comes in and says, "Hey, want to go and play basketball tonight?" És akkor szerda reggel jön István, és kérdezi, hogy akarsz kosarazni? All the boys are coming to play basketball tonight. A fiúkkal elmennénk kosárlabdázni. And so the new husband, he goes to his wife. És akkor az újdonsült férj elmegy a feleségéhez. And he says, the boys are asking me to play basketball tonight. I know we were supposed to be together, but is it okay if I go with them? A fiúk kérdezték, hogy elmennék el velük kosarazni. Tudom, hogy kellene így együtt lenni egy kicsit, de meg hogy úgy volt, hogy lesz ez a vacsora, de hogy elmehetnék velük. The first thing she does is she gives him a look. Az első dolog, ami történik, hogy így ránéz. But if he's so dull, he doesn't even understand from her look. De ha olyan tompa, hogy még a nézéséből sem veszi észre magát. Then she tells him, "Fine, go right ahead. Have a good time." Menj csak, érezd magad jól. No, she's really not saying that. Nem ezt mondja, ugye. She really means you're a jerk. Azt mondja, hogy nagyon bunkó vagy. And if you do this, when you come home, I'm not going to be here. I'm going to my father's house. És ha ezt csinálod velem, akkor mire visszajössz, nem leszek itt, hanem megyek apukámhoz. But if that young husband is so stupid, he can't even pick up on that. De hogyha az újdonsült férj annyira tompa, hogy még ekkor sem veszi észre magát, then she just cries and cries. He's just, what kind? He doesn't love me. He doesn't understand me. akkor csak sír és gondolja, hogy hát ez az ember ez nem is ért meg engem. But that example also is there in our relationships with the devotees. De ez a példa, ez a baktákkal való kapcsolatainkra is That vonatkozik. we should learn with the devotees to be so sensitive to them, so caring. Hogy tanuljunk meg a baktákkal olyan érzékenyek lenni, gondoskodóak. We should come so close to them that we can just look at their face and see, are you okay? Hogy rájuk nézünk, és egyből látjuk, hogy ha rendben vannak, vagy nincsenek rendben. And having exchanges with devotees like this is not the same as doing it with non-devotees. És ezeket a baktákkal, ezeket a kérdéseket feltenni, vagy ezeket a kapcsolatokat gyakorolni, az nem ugyanaz, mint a nem baktákkal. Because the relationship of us with devotees, the basis of that relationship is always on Krishna Katha and Krishna Nam and service. It's all based on Krishna. Azért, mert a baktákkal való kapcsolataink azok a Krishna Kathán, a Krishna Námon és a szolgálaton alapulnak, Krishnán alapulnak. When we develop very deep personal relationships and we become very sensitive with the devotees, that helps us to come closer to Krishna. És ezért, amikor ilyen érzékeny, mély kapcsolatokat fejlesztünk ki a baktákkal, akkor ezek segítenek nekünk abban, hogy közel legyünk Krishnához. And just like in your marriage, ugyanúgy, mint a házasságotokban. if you post some rules on the wall of the house, and these are the rules, every Monday night the husband washes the dishes, every other night the lady washes the dishes, and you post rules like that. Mondjuk, hogyha a házasságotokban kitesztek ilyen szabályzatot, hogy minden hétfő este a férj mosogat, minden kedden a feleség. Then your wife starts crying. A feleséget sírva. He doesn't love me. Nem szeret engem. He can't come and talk to me personally. He just puts some rules on the wall. What kind of thing is that? Nem tud oda jönni és személyesen megbeszélni ezt. Miért kell a falra tenni a szabályokat? And she feels hurt that you just post some rules like that. És megbántódik, hogy csak úgy kiteszed a So in falra. the same way, sometimes in our devotee communities, we post some rules on the wall. Hasonlóképpen a bakta közösségeinkben időnként ilyen szabályzatot teszünk a And we falra. make things a little institutional and formal. És ezek egy kicsit intézményessé
hivatalosabbá teszik a And then dolgokat. sometimes we feel a little hurt. They don't love me enough to come and talk to me personally about this. És akkor néha ettől megbántódhatunk, hogy hát miért nem jönnek oda és mondják meg. So yeah, and just these little statements of Jiva Goswami has so much deep purport for us. Jiva Goswaminak ezekben a kis elejtett megjegyzéseiben olyan sok mély magyarázat van, amit hasznos nekünk megérteni. Anything else, anybody? Andy, what do you think? Is this okay? Yeah, it was very nice. It's practical? Very much. Yes, very much practical. Yeah, it's very nice to have this opportunity that we can practice to love one another. I was just thinking of Srila Prabhupada that he sacrificed so much so that we can be here and we can practice this. Hungarian. Tehát, hogy gyakorlatilag volt, és hogy csak Srila Prabhupada gondolva, hogy ő sok mindent feláldozott, hogy itt lehessünk, és hogy gyakorolhassuk ezt így egymás között, hogy szerethessük egymást, hogy szeretet így gyakorolni egymás között. Our relationships with devotees should be so sensitive and so deep. Baktákkal való kapcsolataink legyenek annyira érzékenyek és annyira mélyek. We should be very careful. Nagyon óvatosak legyünk. Because sometimes when you have a close relationship with someone, you may hurt their feelings. Mert amikor közel vagyunk valakihez, akkor van, hogy megbántjuk, megsértjük az érzéseiket. Why is he posting some rules on the wall? Come on, just talk to me. Miért a falra teszi a szabályzatot? Ugye, jöjjön és beszéljen velem. But it's hard when you have a very big temple of 200 devotees. You have to put rules on the wall. De amikor már egy nagy közösség van 200 bakta, akkor már muszáj szabályzatot tenni a falra. That's why I think Debrecen is like Vrindavan. Ezért gondolom, hogy Debrecen olyan, mint Vrindavan. And Budapest may be a little bit like Mathura, Dwarka. Budapest jobban hasonlít Mathura, Dwarka. All right. Anybody else? Én csak azt szeretném mondani, hogy ez a nagyon sokat jelent a mondat számunkra. Ez a pont a lecke végén volt, hogy tehát Vrindavan, nem is tudom, hogy voltak jobban, hogy Vrindavan hatás alatt van. Tehát igazából csak Vrindavan lila van. Valahogy így It really meant a lot to me, this sentence, that Mathura, Dwarka, Lila are under the control of Braj Lila, which to me kind of came down as there is only Braj Lila, really speaking. Igen, tehát konkrétan az a kép jelent meg előttem, mikor ezt mondtam, amikor még a Bhagavad Gitában Krishna feltárja az érzelmeit, nem tudom, annak feleségének, de konkrétan sírt. És akkor ők tapasztalják ezt a két irányt. I remember this picture where in Bhagavatamrita, Krishna reveals his mind to one of his wives and he's actually crying. Mert vágyik. És a királynők értik, hogy mert vágyik. And the queens understand that he's crying because he has so much desire to go to Vrindavan. És akkor így gondolkoztam is, hogy melyik feleség bírná ezt elviselni, hogy a feleség egy másik nő után sír. Bocsánat. Nem, melyik feleség bírná? Melyik feleség? Elviselni, hogy a férje egy másik. Hogy a férje egy másik nő Igen, után igen. sír. De el tudják. El tudják. Még értékelik Jó, is. csak hogy... He was just asking, which wife can tolerate this, that her husband is crying after another woman, but they can tolerate it and they even... Szóval még Dváraka is, ami Brajához képest egy árnyékvilág. Even in Dwarka, which in comparison to Braj is like a place of shadows. Még ott is nagyon mély érzelmek vannak. Even there, emotions go so deep.
Nagyon szép. Yeah, the same point is made by Raghunath Das Goswami in the beginning of Mukta Charit also. That takes place in Dwarka, that discussion. Hogy ez, amit most említettél, ez Dvárakában történik, és hasonló dologra utal Raghunath Das Goswami is a Mukta Charita elején. The queens are asking Krishna about the Brijbasis. Ahol a királynők kérdezik Krishnát a Brijbasikról. And as we'll explore a little more in our upcoming classes. És a következő leckékben majd lesz egy kis kutatás. When the queens hear about Radharani, amikor a királynők hallanak Radharaniról, they want Krishna to tell them about Radharani. akkor akarják, hogy Krishna mondja nekik többet Radharaniról. Why? Miért? Not just because they're envious. Nem azért, mert irigyek. Like, which would be natural for a woman if her husband is talking about some other girl. Ami mondjuk természetes lenne, hogyha egy nő számára, hogyha a férje egy másik nőről beszél. But even in Dwarka, their love is so deep, they want to know, oh, here's someone that Krishna loves even more than us. What is so special about her? We want to hear about that. Hanem mert még Dvárakában is olyan mélyek az érzelmek, hogy azt gondolják, hogy itt van valaki, akit Krishna ennyire szeret. Mi olyan különleges bennük? And so as we'll find out later in our discussions, és ahogy később majd ezt halljuk a beszélgetéseink során, the feelings of the queens in Dwarka directly and indirectly are colored by the feelings of the gopis of Braj. They're affected by it. Hogy a dvárakai királynő érzéseit közvetlenül és közvetetten is színezik, vagy hát árnyékolják, vagy színezik. Árnyalják, ez az inkább ez jobb, árnyalják a Vrijbasi gópik érzései. Okay, so we should go do some work now for Krishna, for Most Gopal. menjünk, dolgozunk Krishnát. Grantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhakta Vrinda ki, Gaur Premanandi, Vanchakalpadrubhascha, Kripa Sindhu Vyeva Patitanam Pavaneti, Vaishnavibhyo Namo Namaha, Nanda Koti Vaishnava Vrinda ki. Ananda Prabhu ki. Govinda Devas and Bhaktas ki.